Számolt ki gyorsan, hány év telt el 1854 óta. Ne kérdezz, miért fárasztalak ilyen kérdésekkel. Mindent nekem kell csinálni. 170 a helyes megfejtés, úgyhogy hadd szóljon. Boldog 170. születésnapod, Dréher! Kukkantsunk bele egy kicsit a legendás cég történelmébe. Ebben segítségünkre lesz az Arcanum újságok. Manapság gyereket vagy háziállatot nevelünk. Régen sört neveltek a valamire való emberek, mert bizony így hívták, sörnevelés. Már a középkorban is tekintélyes mennyiségű sört főzettek. Képzeljétek, az 1843. évi pesti sörrendtartás kimondta, minden pesti polgár sörvám lefizetése ellenében szabadon főzhet sört. Az volt ám a jó világ. Hatalmas örömhír volt kis hazánkban, amit az 1863-ban a Sürgöny is lehozott, hogy Dréher Antal, aki a sörök mestere, végre Budapesten is telepet nyitott. Dréher Antal sörháza Kőbányán az akkoriban legkorszerűbb technikával épült meg. A jó minőségű és bőséges víz, valamint Dréher Antal serfőzőművészete felvirágoztatta a gyárat. A termelés az alapítás után 5 évvel már meghaladta az évi 60 000 hektolitert. Így a korábban oly sokszor hallható kérdést, fehér vagy veresbort felváltotta a bor vagy sör. A korabeli újságok azon örvendeztek, hogy Dréher munkásságának köszönhetően a magyar sörök minősége már felveszi a versenyt a müncheni, a prágai vagy a bécsi nedükkel. De miben rejlhet Dréher Antal söreinek népszerűsége? A serfőzőmester szerint a jó sör titka a megfelelő időzítésen múlik. Éppen ezért a szaktudáson kívül az időérzéket tartotta legfontosabb tulajdonságának. Úgy vallotta, hogy aki tud benne az idővel, annak hibátlan sör lesz a jutalma. Ha olvasnál hasonló érdekességeket Dréher Antalról és a sörgyártásról, vagy más nagymúltú legendás alakokról, regisztrálj az arcanum.hu-n.